A sportfogadás adózása, vagyis a nyeremények adóterhei 2025-ben különösen aktuális Magyarországon. A sportfogadás ma az egyik legnépszerűbb szerencsejátékforma. A Nemzeti Lottótársaság adatai szerint a játékbevételek közel 60%-a sportfogadásból származik. Az adózást a Nemzeti Adó- és Vámhivatal, NAV felügyeli, és a közelmúltban több fontos változás is történt a szabályozásban. 2023 óta a piac megnyílt magánszolgáltatók számára is, de csak szigorú állami kontroll mellett kizárólag magyar engedéllyel működhetnek legálisan. Adóköteles minden sportfogadásból származó nyeremény, legyen az szimpla, élő fogadás, kombinált szelvény vagy rendszerfogadás. A szabály nem függ a fogadás típusától, csak a szolgáltató státuszától. Magyarországon legális szolgáltatók a Tipmix, a Tipmix Pro és az új Vegas.hu platform mind magyar engedéllyel működnek. Ha ezeknél játszol, a nyereményed már tisztán, adómentesen érkezik hozzád, mert az operátor rendezi az adót. Ha viszont offshore irodánál, például az Unibetnél fogadsz, akkor a NAV a játékosra bízza az adófizetést. A személyi jövedelemadó mértéke 15%, amely minden adóköteles nyereményre vonatkozik. Az illegális, offshore fogadásokból származó bevételre ezen felül 13% szociális hozzájárulás is érvényes, vagyis a teljes teher közel 28%. Például egy 100 000 forintos nyereményből legálisan teljes összeget kapsz készhez, offshore esetben azonban csak körülbelül 72 000 forint marad nálad. Fontos tudni, a tét összege levonható a nyereményből, de a vesztes fogadások nem számíthatók be. A NAV kulcs szerepet játszik a sportfogadás adózásában. A legális szolgáltatók, mint a Szerencsejáték Zrt. Vagy a Vegas.hu, rendszeresen jelentést küldenek a kifizetett nyereményekről, így a NAV automatikusan látja azokat. A játékosnak semmit sem kell tennie, minden el van intézve. Offshore esetben viszont a nyeremény egyéb jövedelemnek számít, és a játékos kötele ő bevallani. Az adóelőleget a nyeremény negyedévét követő hónap 12. napjáig kell befizetni, az éves SZIA bevallás határideje pedig a következő év május 20-i. Sokan kérdezik, van-e különbség az online és az offline nyeremények adózásában? A válasz: nincs. Ami számít, az a szolgáltató engedélye. Tipmix szelvény papíron vagy Tipmix Pro appon keresztül. Mindkettő ugyanúgy adómentes a játékosnak, mert legális. A nyeremény kifizetése lehet azonnali vagy személyes ügyintézést igénylő, de adózási szempontból teljesen azonos. A külföldi bookmakerek, mint az Unibet, Bet365 vagy Bwin Magyarországon tiltott szerencsejátéknak számítanak. Nyeremény esetén a játékosnak magának kell befizetni a 15% SZIA-t és a 13% SZOHO-t. Emellett kockázatot jelent a hozzáférés, az oldalak időszakosan blokkolhatók, a kifizetések pedig nem garantáltak. A NAV banki tranzakciókon keresztül is észreveheti a külföldről érkező nagyobb összegeket, és mulasztás esetén bírságot szabhat ki. Gyakori tévhit, hogy a Tipmix nyeremények után nincs adó. Valójában az adót a szolgáltató fizeti meg. Másik hiba, amikor valaki azt gondolja, hogy a lottó és a sportfogadás adója különböző, pedig a szabály egyforma. Legális = adómentes a játékosnak, illegális = adóköteles. Végül sokan hiszik, hogy a NAV nem látja a fogadásokat. Ez veszélyes tévedés. A hivatal automatikusan hozzájut az információkhoz, vagy a banki mozgásokból deríti ki a nyereményt. Hogyan kerülheted el a problémákat? Mindig játsz engedéllyel rendelkező szolgáltatónál, mint a Tipmix, Tipmix Pro vagy Vegas.hu. Őrizd meg a nyeremény igazolásait, online bizonylatot, offline szelvényt. Ha mégis offshore helyen játszol, számolj előre a 28%-os adóval, így nem ér meglepetés. Kell adót fizetni a Tipmix nyeremények után? Nem, a szolgáltató intézi. Mennyi az adókulcs offshore nyereményeknél? 15% SZIA plusz 13% SZOCSO, összesen közel 28%. Kell bevallást benyújtani. Igen, ha offshore nyereményről van szó, nem, ha legális szolgáltatónál nyertél. Összefoglalva, Magyarországon minden sportfogadási nyeremény adóköteles. A legális szolgáltatóknál Tipmix, Tipmix Pro, Vegas.hu a játékos adómentesen kapja készhez a pénzt. Offshore fogadásoknál azonban neked kell bevallani és befizetni a 28%-ot, különben bírság és jogi következmények várhatnak rád.
Játsz legálisan, és élvezd a nyereményt tisztán és biztonságosan.